Zsikai Zsuzsannának válaszolnék, Hódmezővásárhelyre, aki 20 éves, nincs szakmája, és 95 ezer forintért dolgozik, a párja Ausztriában dolgozik és él, és kérdés, hogy menjen vagy maradjon. Nagyon fontosnak gondolom, hogy 14-4 éves korában az ember jó pályát válasszon. Muszáj szakmát tanulni, vagy muszáj érettségizni és tovább tanulni. Szakma nélkül az ember valóban nehezen dolgozik. Jó hír azonban az, hogy a vásárhelyi nagyvállalatok vállalják a munkásoknak a betanítását. Közben itt a cirkusz táborozott le, és a jószágok beleszólnak a felvételbe, de senkit ne zavarjon. Szóval csak annyit akartam üzenni Zsikai Zsuzsannának, hogy a vásárhelyi nagyvállalatokhoz, hogyha elmegy, és állásra és munkára jelentkezik, akkor ők vállalják azt, hogy szakmára betanítják, és akkor nem szakma nélküli vagy fölkészültség nélküli fizikai munkás lehet, hanem lehet betanított munkás, és nem késő még 20 évesen sem, hogy egy szakmát tanuljon. A következő években béremelések lesznek vásárhelyen, én inkább maradnék a helyében, várnék még egy kicsit, mint hogy egy ilyen komoly döntést meghozzak. Inkább beszélj rá a párját, hogy jöjjön vissza ő is. A következő években többet lehet majd keresni vásárhelyen, ezt garantálom.